Nyíregyházán a legtöbb panellakás energetikai felújítása már részben vagy egészben megtörtént. Ezek a legtöbb esetben nyílászáró cserét és homlokzati szigetelést jelentenek, de a távhős lakásoknál az is jelentős energia és ezáltal rezsicsökkentést jelent, ha a fűtőtestekre egyedi mérőket szerelnek. Vég József, a megyei építészkamara elnöke televíziónknak elmondta, 2020-ra csak olyan új ingatlanok épülhetnek, melyek energetikai vesztesége a nullához közelít. Az ország uniós csatlakozását követően, ugye az európai harmonizáció jegyében a különféle hőtechnikai előírások is az uniós egységes gondolkodás részévé váltak. Ennek köszönhetően szinte évente emelkednek azok a követelmények, amelyeket az épületek méretezésénél az energetikát számoló szakembereknek figyelembe kell venni. Ennek a folyamatnak lassan elérünk egy megcélzott, valószínűleg nem a végére, de egy mértékadó lépcsőjére, 2020 évre Magyarországon az új lakásépítéseknél legalábbis a nulla közeli hőveszteségű épületek létesítése már a cél. Tehát akik például most, vagy ezekben az időkben is lakásépítésben, új lakásépítéssel foglalkoznak, egy kicsit talán már figyelnek erre is, vagy inkább túl is teljesítik a most még egy kicsit alacsonyabb követelményeket, és mondjuk ezt a 2020-as limitet célszerű megközelíteni. A hazai lakóingatlanok többsége azonban még FF vagy annál gyengébb energetikai mutatóval rendelkezik. A Magyar Energiahatékonysági Intézet ügyvezető igazgatója szerint az ország energiafelhasználásának több mint egyharmada a lakásokhoz és a háztartásokhoz kötődik. Szalai Gabriella elmondta, a legfőbb cél, hogy ugyanazt a komfortos hőmérsékletet minél kevesebb energia felhasználásával és minél kevesebb károsanyag kibocsátásával érjék el a lakások. Hozzátette, ezek bár költséges fejlesztések, vannak olyan ingyenes hiteltermékek és államilag támogatott lehetőségek, amelyek megkönnyítik a beruházást. A Magyar Fejlesztési Bank szakemberei kidolgoztak egy úgynevezett kamatmentes hitelcsomagot, amelyet az ország teljes területén igénybe lehet venni az úgynevezett Magyar Fejlesztési Bank pontokon, és ez a kamatmentes hitelcsomag, ez mintegy 20 éves futamidőre teszi lehetővé azt, hogy családi házak esetében maximum 10 millió forint, lakások esetében maximum 7 millió forint keretösszegig 20 éves futamidővel lehessen valóban terhek és kamatok nélküli hitelt venni, és egy adott időszakon keresztül egyenlő részletekben törleszteni. A másik lehetőség természetesen a lakáskassa, a jól bevált lakáskassa konstrukció, hiszen abban van állami támogatás is. Az ügyvezető kiemelte, a felújítások előtt érdemes szakemberekkel konzultálni, akik a legcélszerűbb és leghatékonyabb megoldásokat tudják ajánlani az éppen adott ingatlan állapotának megfelelően.